2, 1, rajt! Berni nem vacakogja a pálcát, és szemben őt azt mondta, ő ezt is megeszi. 6. haszadat, igen kell. Hát akkor ez nem rossz, nem rossz. Apró harapásokkal szépen halad befelé. Közben a férfiakat is azért nézzük. Hopp, hopp, hopp. Ugye kis falat, nagy falat, ki mire esküszik. De egyre jobban szeretnek, gyönyörűen leszel. Gyönyörűen leszel életem. Ugye az első falatokat, hogy még csak megijesztik az ember, de aztán, hogy egyre jobban halad befelé, és jön a forróság, meg ahogy a kis csípőség elkezd igazán benne dolgozni, akkor válik énekesé a nyúli. Dani az egyes széken, nem vacakol. Jártod, Dani? Vagy tényleg? Te aranyos. Itt nem fordul elő azt, mint ugye elvezették, úgy tűnik, itt Dani nagyon szépen eszik. Jelenénál bocsánat. Gyerekek, azt a pillanatást, amit az eddigi női győztesünk elkezdett felé, ilyet nem láttál még, ezt nem tudjuk megegyezni, eddig én vagyok a legjobb. Hát most szorulsz, mert nagyon-nagyon szépen esik. Valójában húzzál be, ez nagyon jó, eddig nagyon jó vagy van. Mi van? Hol? Azt a kutya pályán. A tavalyi második fejezetünk úgy tűnik, hogy nem is van, de jó van. Júj! Ezt azért megnézzük. Ó! Ne! Gyerekek! Az új csúcs 2-0-5. 2-0-5. És a tavalyi győztes, ugye tavaly 2-0-4-jel voltunk, 2-0-4-jel volt velünk, ő a tavalyi második tudom, ő a tavalyi második fejezetünk, 2-0-5-re beszorított a saját magát, nagyon-nagyon szép teljesítmény volt. Bálint 2-0-5, király vagy apa, nagyon-nagyon jó, és egy gyönyörű is most, ezt a 2-t tudom elmondani. 2-0-5. Ennél ugye a sikerül a felnőtt a tavalyi. Ott van! Nem mondod! Ilyettenek! Dani letolta! Nagyon jó! Dani menőkirályval, 2-57-tel, nagyon szép. Tavalyi brutál? Nem, helyes. Majd jövő egyszerűen az apró bemelegítés volt. Ugye? Bervan egy hülyeségét, ezt nem idézni. Szerintem ekkora a völger. Nagy, de a másodszor ez volt. Nagyon jó. Szoktatok ilyen versenyezni jobban? Ilyezik, nagyon jó. Aha, csili-cseppekkel. És akkor van az a rész, ami ugye előjátékon biztos, hogy egymáson csepegtettek, világos. Jó, ezt nem akarom hallani. Jó, hajrá Betty, nyomjad Betty, tegyél rá. Gyönyörű eredmény, született gyerekek 2-0-5-tel a tavalyi második helyzetünk. Egészen komolyan belecsapott a egyszóba. Ők annyira idegen, hogy a cipősöket nyilatkozni és nyilatkozni 5 percében. Úgyhogy már meglátjuk, hogy mi lesz a végén. 2-0-5 nagyon nehéz a szutorérni. Még nehezebb lesz megelőzni. 2-0-5. Gyönyörű. Többé tudatosan visszafogottan, szépen szépen, nagyon helyes.
Bálint felé az a kérdés, szokás szerint, hogy jobb volt, mint a tavalyi. Nincs arra számítottunk, szerintem meg lehet annál, hogy túlulottak. Biztos meg lehet tenni, hogy túlulkerül a magász vagy favorit. A tavalyi győztesünk, bár a tavaly 2-0-4 volt.